Már kezdhetem. Igen. Hát ezt a verset még gyerekkoromban tanultam. Igaz, már 84. éves vagyok, de nem felejtettem el, mivel minden sora nagyon hasonlít a nagymamám életére. Aminek az a címe, hogy Szegény özvegy. Egy szegény nő Isten látja, nincs e földön egy barátja. Szegény és gyámoltalan, ül magába csendes labba. Gyásza nincsen, gyásza rég volt, még midő jó férje meghalt. De ruhája mégis gyászol, szíve fél a tarkaságtól. Dolga nincsen, hogy van dolga? Kisebélyhez nem kell szolga. Az ebédnél nincs vendége, csak a múlt idők emléke. Aki maga rézatálva, azt az étel nem táplálja. Több annak a gondolatja, mint amennyi jó falatja. Gondol vissza és előre, a sok jó és balidőre. Félig étel, félig bánat, mindkettőbe belefárad. Hely, nem így volt hajdanába, míg nem járt özvegy ruhába. Tele kamra, tele pince, mindig kéznél a kilincse. Úgy szegénynek, mint gazdagnak, udvar és ház nyitva voltak. Vendéget nem kellett kérni, önként szoktak őkbe térni. Víz dicsérni, bort fecsélni, és a gazdát nem kímélni. És azon, mit innen elvitt, lelkébe nem tört meg a hit. Nem hideg pénz, hideg arcok, eleség volt az ajándok. És ha néha úgy történnék, bár nagy ritkán nem jött vendég, akkor sem lőn üres a ház, bőven volt az Isten áldás. Jobbra-balra sok gyerek, játszottak és verekedtek. Gondjaért az anyának, sok bút örömet adának. Egyszer a jó öreg sára lép be. Hát mi jót hoz sára lejni? Istenem, bár tudnék hozni. Egy kéréssel jöttem volna, ha miatta meg nem szólna. És oly nehéz most a szegénynek, tán jobb volna, ha nem élne. Imádságos könyvet kérnék, higgye meg, most oly jól esnék. Könyvét kétfelé osztotta. Most a két jó öregasszony, hogy semmi jót nem ulasszon, fél könyvből, de nem fél szívvel, imádkoznak este reggel. Ha van Isten mennyországban, nem imádkoznak hiába. Mennyi volt ez a vers? Köszönöm szépen. Versét fogja elmondani, amit mindjárt nagyon szeretünk, és milyen büszkék vagyunk rá. Tessék elmondani. Magyar vagyok, magyarnak születtem, magyar nótáddal volt a dajka felettem. Magyarul tanított imádkozni anyám, és szeretni téged, gyönyörű szép hazám. Berajzolta képet szívem közepébe, beírta neved a lelkem mélyébe. Magyar vagyok, magyar is maradok, hazámért élek, ha kell, meg is halok. Ringó bölcsőfáját magyar föld termette, koporsófáját is magyar föld nevelje. Mert minket az iskolába, református iskolába jártam, és már akkor megtanítottak bennünket a szeretetre, magyar szeretetre, Isten szeretetre, mindenre, mindig, minden tanítás előtt, tanítás után imádkoztunk, azt az imát mondtuk reggel, hogy tanítás előtt, édes jó Istenem, te taníts bennünket, Jézus Krisztus útján vezesd a lelkünket, szent lelked ereje áldja meg eltünket. A tanítás után meg azt mondtuk, hogy amit itt tanultunk, otthon is meglássék rajtunk. Jó szüleink örömére, nagy neved dicsőségére, és utána mindig elmondtuk, hogy hiszek egy Istenbe, hiszek egy hazába, hiszek Magyarország feltámadásába. Csonka Magyarország, nem ország, egész Magyarország, mennyország. Ezt mindig. Amen.